Szinte minden család életében jelen volt Herendi János. 5 évtized alatt keresztelők, esküvők vagy az utolsó útra kísérés szertartásában jelen volt a polgárok életében. Generációk nőttek fel a keze alatt, kérték ki véleményét sok esetben napi családi vagy a város ügyeiben. És akkor is ott volt, amikor csak beszélgetni akartunk vele, vagy csak, ha éppen arra vágytunk, hogy néhány mondatunkat meghallgassa. Az 50 év, amit itt töltött Bátaszéken, bár nem itt született, ő azért bátaszékivé vált az elmúlt 50 esztendőben. Maradandó nyomokat hagyott, azt gondolom, városunk egyházi életében. Maradandó nyomokat hagyott városunk egyháztörténeti emlékeinek felújítása kapcsán. És azt gondolom, hogy mivel aktív részese volt a társadalmi életnek, ott is elvitathatatlan érdemei voltak. Sümegi József diakónussal is szoros emberi kapcsolat fűzte össze. Amikor az új miséjét a Bátai Szentvér templomban végezte, akkor egészen kicsi gyerekként ott minisztráltam mellette, és a kapcsolatunk az folyamatosan megmaradt, hiszen ő nagyon szeretett Bátára járni, szinte minden szentvérbúcsún részt vett, ott találkoztunk, és ezekben az időkben mi kirándultunk már együtt, vagy közösen, külföldre is, meg itthon Magyarországon is. 1991-ben, 30 évvel ezelőtt, ő keresett meg azzal, hogy Bátaszéken a gimnáziumban az igazgató nyugdíjba fog vonulni. Úgyis annyit járunk haza Szegedről, nem akarnánk megpályázni az igazgatói állást, és tulajdonképpen így kerültem ide Bátaszékre, az ő kapcsolata révén, vagy a figyelemfelkeltése révén lettem igazgató, és hát a barátságunk is egyre szorosabb lett. Ennek az időszaknak a szellemi termékei közül talán két dolgot emelnék ki, az egyik a bátaszéki ciszterci romkertnek a megvalósulása, a másik pedig a bátaszéki passió. Az ő indítatására lettem diakónus 2003-ban. Mindig örömmel mondogatta, hogy mi ketten érünk egy papot. Herendi János nagyon sokat tett a templom tornyának felújításáért abban az időben, amikor még Bognár Jenő vezette a települést. Én személy szerint elvesztettem a keresztapámat. Ez egy külön történet. 1996-ban Himes házán, ő lett a Birma keresztapám. Ott voltunk lenne a gyerekek között, és ő vállalta minden áron. Azt akarta, hogy meg legyek birmálkozva. Tehát elveszettem a keresztapámat, elveszettem a barátomat, és elveszettem a munkatársamat, akivel nagyon-nagyon sok mindent végeztünk ebbe a városba. Érdekes módon egy időbe jöttünk, 90-ben, és majdnem egyszerre mentünk nyugdíjba, én 2 évvel előbb. Ha valaki tudott rólam mindent, ő mindent tudott. És ami talán itt most elhangozhat, és amit szeretnék megköszönni neki, hogy én templomba járó gyerek voltam, kisgyerekkorom óta. Még akkor is, amikor tanácselnök voltam. Ezt egyedül ő tudta, hogy Szekszártól Pécsig járkálok misére vasárnaponként. És 94-ben azt mondta, amikor visszajöttem polgármesternek, hogy Jenő, mai naptól kezdve ide jársz Bátaszékre. Én mondom, mit fognak az emberek szólni. Ugye 2 hétig majd csodálkoznak, és majd tudomásul veszik. Te itt vagy, te segítettél a templomnál, megcsináltad a romkertet. Mindent együtt csináltunk. Nem volt olyan nap, hogy én ne mentem volna át a parokjára. Ne beszélgettünk volna legalább 5 percet. Tehát mindent elvesztettem ebbe az emberbe. Kürtösi Krisztián a város jelenlegi plébánosa számára mintaként szolgált Herendi János élete. Minden papnak minta kell, hogy legyen. Az az elmúlt 50 év szolgálat, ami itt Bátaszéken eltöltődött János atya életében, mind a hívekhez való viszonyulása, az emberekkel való kapcsolata, azt gondolom, hogy követendő példa minden egyes fiatal pap számára. A derűje, ahogy előre tudott tekinteni,
a jövőbe tudott úgymond látni, idézőjelbe téve, az a mosoly, a szenvedés és a kereszthordozás mellett is mindig megőrizte magában. A gyászszertartás Felföldi László pécsi megyés püspök celebrálta. Véleménye szerint Herendi János élete egy gyümölcsöző papi élet volt. Egy ilyen élet volt mindig veszteség, amikor véget ér, de ugyanakkor hálaadás is. És ő a papi életét végig így élte le, ezzel az odaadással, a hitnek, a reménynek, a szeretetnek, a gazdagodásával. Ahogy én megismertem az ő életét, hisz személyesen nagyon picit tudtam vele egy időt lenni, úgy látom, és az a kép jutott eszembe, hogy egy gyönyörű gyertya égett itt Bátaszéken, világított a hitnek, a béke teremtésnek, a szeretetnek a fényét adta, fiatalok értették a szavát, felnőttek, családok, és ez a gyertya végig égett. A nyugalmazott plébános tiszteletbeli kanonok címzetes apát életének 81. papságának 56. évében hunyt el.